Miért fekszem egy deszkán a hátamon? Mi történt? Mi van velem? Miért van ném a csend? És miért vagyok bezárva? Mindez mit jelent? Mi ez a vászon? Csak nem szemfödél. Hol vagyok? Mi ez fölöttem? Koporsó fedél. Mi történt? Hová kerültem? Úristen, sír csend. Hogyan lettem eltemetve? S járnak-e odafenn? Segítség! Segítség! Érzem már a földnek szagát, hallom a férget hadreszét. Látom a sötétet felszikrázni, az agyam nem kap oxigént. Érzem a körmeim szétszakadni, fogam alatt a húsom ízét. Eleve nem vagyok eltemetve, megismerem a halálom színét. Szagát, hallom a férget hadreszét. Látom a sötétet